Csak az összeset összeszedte. Szóljuk le! Hallod, az összeset összeszedte, a másik botomat itt húzva. Gyere! Húzzátok! Állj már meg! Béla! Állj már meg, mert viszed a damilokat! Béla! Hallod, nem vagyok egy inges ember, tök helye megütlek, az biztosan nem hagyod abba ezt az evezést. Szóljuk meg! Ott egy ponty! Vagy mi az? Húzzátok, mert leakad róla, csak erősen húzni. Mi? Hallod, de mert másik botom itt van. De közben vicces, hogy ő még evez, ő menne tovább. Várjál, azt hiszem, ez kiakadt, még meg kell nézni a másikat is. Lalult egy kiakadt. Hát, Várjál, most ez az én cuccom? én leszarom, hogy kinek a cucca lalul. Várjál, ez... Az a tiéd? Nem, az a tiéd, a buzi. Abba akadtam be. Ez enyém? Persze, ma most összeszedte az egész szerkódba, az meg, ami létezik. Várjál már. Ó, bazd meg! A kóza isten faszát! Figyelj már! Lalu, akazd meg ki azt a ki akad? Igen. Bazd meg, Lalu, de kész vagy. Nem akad ki, mindig benne vagyok. De miben vagyok benne? Ja, saját magamban. Másik boton, de... Úristen. Hát ez nagyon kemény. Idióta, az a különben, idióták. Ja, igen, végül is mi csak bedobtuk a botot, meg a zsinórt, visszattük össze. Buzi horgászok, baszki van vele. Bedoblak mindjárt téged is Igaza van, bazd meg. Bondróképű Nem kis ért percél, hajókázni, azt bazd mondtuk, meg. Így jövök hajókázni. Belakad az összes botba, bazd meg. Szarok, igaza van. Hallod? Neked odaad a sliccet. Kussoljál már el! Hoki, be akarsz repülni a vízbe? Vártál, geci, Be akarsz bazd meg. repülni Milyen a jó vízbe? Isten van veled, hogy így fölébredtél erre az eseményre? Ja, Bazd meg, pondrókép. meg ott feküdtél, mint egy döglött Feküdj vissza a szar, hálózsákomba, aztán kussoljál. Igaza van, várd a sliccet, a zsinót. Várd a zsinót, bazd meg. Ja. Sliccel, várd a gecibe. Várdássál már is így jó. Szekén puzipacásokkal, bazd meg. Sok Na puzipacás. most jött az ideje, én nem értem. Hallod, ha Leakadtatok Maszek már kibogozza, róla? én esküszöm, hogy megfogom a hokit és bele. Lalu? Ne fájni fog neki. Ja, jó. Lalu. Ránga, szifek. Nem az a lényeg, hanem utána megfogjuk és a hokit bebasszuk a vízbe. Be, Nem érdekel. meg kéne baszni. Megnézzük, mi van a zsebébe. Kárörvendő, bazd meg, Mész erre a vízbe fölébredve, a az, faszomba, amit itt a bazd meg. horgász összeszedtük, bazd meg. Mellenyt se dobunk mögéd. Ki mozdulni hoztam, hülye adja. Nem érdekel.